Üdvözlöm a kedves nézőket, én Micsoros vagyok, és ebben a videóban elkövetkező MSTMC Skype PvP részt láttatok tőlem, és szerintem vágjunk is bele. És azt terveztem ebben a részben, hogy ugye pénzt gyűjtök, amivel veszek OP-t. Hát tegnap sikerült ennyi OP-t összeszednem, meg XP-t párat, és nincs valami kaki kardom? Nincs. Akkor ez lesz az első dolgom, hogy elmegyek kardért. És ja, és egyébként megint elnézést, hogyha behallatszódnak a háttérzajok. Remélem annyira hangos ezért nem lesz. Bár 101 hangos lesz. Szóval egy pillanat és becsukom. Vissza is tértem, és az lesz az első dolgom, hogy erőpotim nincs. Szóval akkor elmegyek gyémánt kardért, és erőpotit veszek majd, hogyha meg tudom mennyi pénzem van. 407, abból pont ki is jön egy csomó. 2. Ezt kinyírjuk. Több pénz, nem elmenekülünk, akkor komolyan fontosabb dolgot nem ér nekem. Really? Az komoly volt. Egyébként ezt... What the fuck? Nem is láttam azt a gyereket? Most se kardom, semmim nincs. Jól van. Aha, ez ott az anyamorék. Kimegyek és akkor utána jön. Hát így nem megyek ki. Ja, egyébként meg szeretném kérdezni tőletek, hogy így videó közben, mikor videózgatok, lelöklek, nem löklek le. Szóval amikor így videózgatok, akkor kikapcsoljam-e a chatet, mert elég idegesítő tud lenni. Szóval ezt majd egyszer írjátok meg, hogy kikapcsoljam el, vagy ne. Mert lehet, hogy idegesít titeket, vagy csak kicsinyissem le, vagy valamit csináljak vele. Akkor majd légy szíves szóljatok, és akkor tudok lépni az ügy érdekében. Remélhetőleg most nem fogok így nagyon leesni. Nagyon bekészülök, és ugrok. Azt a... Hát én vagyok a MSTMC legpróbb jumpere. És veszek mondjuk ennyit. De azért ennyit kidobálok. Meg alapból ki lesznek dobálva sajnos. Mivel ugye nem tudok nagyon mit csinálni vele, csesztem. Ha! Ez egyébként nem tudom, hogy miért van benne a chestembe, ezt csak úgy találtam a földön, szóval ezt szerintem ki fogom dobni, mert ez tiltott itemnek számít. De amúgy kettőt el is rakok. És megnézem, hogy van már zsoldosom is, nagyon jó. Majd nem tudok írni. Eléggé fárasztó napom volt így az iskolában. Szóval nézzétek el nekem. Igen, ezért hoztam 8 milliót, hogy később eldobjam. Na akkor gyors egy erőpoti. Jó van, veszek most 2 perc. 2 perc? 8 perceset. És azt hátba is támadjuk. Az igen? Köszi. Legalább van aranyalmám és nem kell elmennem, mert gondolkoztam rajta, hogy ezért elmegyek sima aranyalmáért. De úgy látszik nem kell. Nem vagyunk sokan még fenn, mert
2:30 van. Szóval... Ja. Ó, azt a gyémántot fel kéne vennem. Nagyon jó. És azt nem tudom, hogy sokan vannak-e faluban. Aha! A faluban nincsenek, de ott van egy gyerek. Itt le lehet még menni, vagy valami? Mi? Ja, vagy valami. Fú, de fejbe ütöm. Hát ez kicsit dinnye van. Jámes kopi. Na, remélem itt lesz a smaragd, mert akkor plusz 100 pénz, amivel 600-on leszünk. Az igen. Nincs itt. Nagyon jó. Itt van. Az ott miért nem tölt be? Ez ott what the fuck? Na végre. Már engem zavart, hogy nem töltött be. Ó, hát még sokáig tart az erőpoti. De legalább ha úgy jár le, hogy nem meghalok, akkor legalább tudom, hogy egy 6 percen megy a videó pluszba. Ugye az elejétől fogva kezdve. Vagy mi? Asszus. Bastiánál nincs senki. De miért nincs senki sehol? Spawnon afkol. Nem áll. Nem áll, nem áll, nem áll, nem áll, nem áll, nem áll, nem áll. Ó, és elkap. Akkor gyorsan aranyalma be. És yes, túléltem. Azt hittem valami erősebb éje van, ilyen egy lövéssel meg. Jó. Kíváncsi vagyok, meglát-e. Szerintetek megpróbálkozzak vele? Ment így erőpotival? Meg kéne. Mit csinál? Hova ment ez? Nem áll. Ó, Dick hazament. Ó, de lassú voltam. Mindegy, akkor Sethnél kimegyek. Mindenki itt afkol. De miért? Miért jössz, hogy itt afkolnak az emberek? Itt a diaszettes. Ott van még egy, ezt hátba támadom. Hát ha erről potiba hullik. Bár nem valószínű, mert 100, hogy OP-zik egyébként. Ja? Ja, mondjuk én is hülye voltam, hogy Seth nélkül. Az föllapom? Ó. Megint van zsoldosom. Ez nagyon szuper. Hát meghaltam egyébként egy erőpotival. Sajnos. Ez az első pár rész, az nem... Ez most komoly? Most komolyan? Komolyan? Miért akartál meghalni? Igazából csak nekem lett több pénzem belőled. Szerintem azt megvárom, hogy még egy OP-re elegendő pénzem meglegyen. És akkor... Ja. Szóval azért az elején még nem lesznek sűrűn ilyen nagy kempes videók, már OP-m is elég kevés van, Seth-em is elég kevés van, és itt az jelenleg nincs is, szóval valahonnan majd szerzek. De megoldom azt a Seth-et, meg az OP-t is lassacskán. Ugye az első videóhoz kapásból kimentünk. És akkor ez az, meg tudtam ölni. De én úgy gondolom, hogy megvan az elegendő. Ja, gondoltam.
Rosszat mondtam. Mindegy. Gyorsan felmegyek oda. Ó, basszus. Nem tudom, hogy fogok oda felmenni. Szerintem az lesz, hogy innen egy magasugrás. Nem tudok innen magasugrásozni. Ez igen? Hát ez... Ja, én vagyok a legjobb Master MC Jumper még mindig. Szóval nem fikázni, csak lájkolni. Hahaha. Viszont ott üres most nagyon, szóval... remélhetőleg a magasugrás se kell el... Oh. Viszont szerintem elég gyorsan megszereztük, szóval lehet, hogy mehetne még egy picit ez a videó. Szóval szerintem még egy picit így mászkálok össze-vissza, közben beszélgettek például arról, hogy ugye a régebbi csatornáról átköltöztem ide, ezt már el is mondtam, és tényleg tettem is fel egy rövidke videót a régi Micharoszra. Bocs. És ugye itt több videó lesz, főleg Mester MC-n. Ugye? Sok videó lesz Removal, ugye? Főleg ugye nagy camp. Ugye? Full úgy beszélek, hogy ugye. Szóval, ja. Wow, ez a jump, ez soha nem szabad sikerülni. Pedig nem is olyan nehéz. Ajjaj. Érzem, hogy utánam fog lőni. Ja nem. Hát ezt nem gondoltam volna, hogy sikerülni fog, de nagyon úgy nézett ki. Viszont szerintem már itt lesz a smaragd, megnézem gyorsan, ha nem lesz, akkor leállítom. Mert ugye el is köszönök, mondjuk ha leállítom, akkor nyilván nem köszönök. Mert tanulnom is kellene holnapra. Ugye holnap lesz péntek, utolsó nap, hál' Isten szünet. 2 nap, de szünet. Szóval szerintem én itt el is köszönök, szóval köszönöm, hogy nem tartottatok, én Micharosz voltam. Csász!